sír, majd lehet hallani, hogy így üvöltök a mamával. Mama! Rossz mama! Nem kakírsz oda, mama, nem az éneket fog És akkor majd visszakérdezek, hogy mi a fasz történik ott. Hát az öreg felmászott az asztalra. Ja, hát vicces ez a babysitterés, de nem ajánlom neked, egy hét alatt kimúlnál szerintem, vagy az öreg, tehát. Ó, nem kérlek. Recepción bazd meg tudnád, hogy mennyi idióta van ott non-stop. Hát ez nem, ez nincs hozzá hasonlítható, én azt mondom neked szerintem. Azt elmenni mellette melózni. Hát azt nem, bazd meg különben kinyírnál, vagy faszt kinyírnál, majd fölgyújtanál a házat, bazd meg. Ja. Csak hát azt meg nem lehet találni, ami nem kamu, tudod. Szinte. Mert láttam én már ilyet, hogy jaj, pár e-mailt kérni. Hát ez a kivonulós dolog lehet, hogy menni fog majd. Hát ez a biztonsági szolgálatos maraság. Rankoló menet neki? Jó, hát áll azért nekünk már nem. Megpróbálom az a Nebapobeg egyszer, amit múltkor sikerült ott a ház sarkára. Próbáljuk meg Zókának megnyerni a Vita 10. Hát figyelj! Rajtunk múlik, mindent megteszünk, mindent tehető, de tang nincs, úgyhogy akkor hozok azt. Egy faszt, egy Reinhardtot, az jó lesz. A moment to undress in peace and quiet. Probably just a minute. Hello! 5, 4, 3, 2, 1. De bazzak, tudod, hogy kiválasztottam bazzeg Luciót, azt erre kiválasztotta ő is. Damage increase. Take a deep breath. Now, let's achieve our objectives. Ó, van valaki lesz itt, látom. Na már Discord orvot kaptam is. Van egy tüzennyarhajú. Igen, meg jegelnek. Mi? Hát erre nem számítottam. Hát különben, hát mindenre meg a lelöknek, valamit, de vagy elvisz a tehervonatba, az meg. Catching you up. I've taken the objective. Get over here. Where does it hurt? Tactical necessity. Menj rá a picsába. Hülye, mit okoskodik. Azt akarod, hogy kijebüljek, mit te kurva? Nem fogom. Vagy Joelti. Hát én kimentem. És ő az arra nem számított, hogy én megyek. Did someone call a doctor? Akkor féket magad. Melyre? No, hülye gyerek. Back in the fight. Hopp. Majdnem ott hagytam a fogam. Szevasz, mert! Aha. De már meg voltam kerülni. Ready to do some damage. Ó, hogy... Healing Gyerek, látta, hogy oldalba lőttem Reinhardtot. A fuldi. Where does it hurt? Hülye vagy? Gyere ide! Mondom, gyere ide, bazd meg! Van egy hibájuk. Hülye vagy már? Meg a bányádat. Ich kümmere mich um dich.
nem tudom mit gondolt magáról, de itt csak egyre egy nem. Nincsen skinem, de hát a végében játszok. Hát kétszer akart elcsinálni, egyszer sikerült lebonatozni, a szép volt, csak nem számoltam. 1-0. Oh! Azt majdnem tudtál! He shall prove us his inglorious combat. Aren't you supposed to be dead? Mindenki ütögeti! 5, 4, 3, 2, 1. Let's get you that outfit. Capture the objective. Damage increased. I'll feel sad in the morning. Did someone call a Itt jó doctor? sokan vannak. Nem, anyának! Nem! Az nem. Komolyan úgy hívják, hogy Lancelot, ezt amúgy most Ich kümmere mich um dich. Hát ez nagyon tróger. Megtriumfoskodik. Az összedíva. Egy része. You're ready to do some damage. Ebben a gyerekek. Én vagyok, aki pajzsotok, tudjátok. Nem. Megjött a szőpajzs. Azt nem. Meg én öltem meg. Hát ez tök jó. Én akarok megalászni. Jaj, látom. Did someone call a doctor? Everything Gyere, Nagyon kancsa vagyok, te sorry. táncolós kurva. Damage enter. Jó, harmadika. Megfog. I'm taking care. Jaj, te szállom, hogy rejtál. Nem játszom ki, tudod. Healing stream Hát ezt nagyon engaged. bent. Jaj. You're ready to do some damage. Heroes never Anyád, die. régen van meg! Nice. Szia! I'm taking care. Behind! I could use some assistance. It's better with age. Ismerít okoskodik. Did someone call a doctor? Gyere ide, Ripper! Szia! Vigyázz! Szia! Meg ott! Hallod? Árvat meg. Get them off me. Nem lesz akkor semmi. Score 2-0. Még egyet kell nyernem. Ah, még egyet le kell menni. Tudod, így, hogy hílelnek így hát úgy azt csinálok, amit akarok, csak kell. Akkor csomószor az a gond, hogy nem tudom beosztani a HP-ot, mert hát nem is lehet beosztani. Hát. Pont középre toltam a tegemet. Már akkora vagyok, hogy ezzel nem lehet beosztani. Activated. Let's show them what we can do. 5, Hát, na. 3, 2, 1. Round 3. Capture the objective. Anyám, majdnem lecsárgyoltam a sebesség miatt. Powered up. Ezt checkből megyek. Support has arrived. Jó, hát Lucio megborult. Ez is. Van csak én kapcsolom a kabátot. Nem para. Immer unterbricht mich jemand bei der Arbeit. The objective is now active. De szerencsétlen Reinhardtjuk nagyon nem tud játszani. Nem, hát ezek... Átcsok a shieldjén is el. Néha elcsárcsol. Néha elcsárcsol egyet.
I'm Gyere ide, with bazd meg! Cső! right beside you. Let's get you back out there. Ez mi volt? Ott leugrott, bazd meg! Az mi volt, bazd meg? Az hogy került Láttam a oda? kettőt! Nem is ezt akartam elkapni. Hogy kaptam el? De ez hogy került el? Összefejed. Ez kurva jó amúgy, mert én tényleg, hogy ezt láttam, akkor csak valaki élsz, Hogy a faszba kaptam el azt a gyereket? Nem is értem. Hát egyszer csak megjelent is. Egyszer csak megjelent, azt elvittem, bazd meg. Azt láttad volna? Hát jobban meg Never die. jobban meg voltam repülve, mint ő, bazd meg. Hát én is néztem az a gyerek, Let's get you back out there. Luciót akartam, bazd meg. mindegy. Come on, baby! Get them off me. Patching you up. Justice. Gyönyörű volt. Lelöktem azt a korvat! It says medicated. I've got you in my sights. A gyerek az... A bárja, itt a izébe vagy meg, azon Instára. Istenem, hát ez a falra, az mi a faszom? Azt meg, hogy arra az van ő. igen. Play of the match. Mi a fasz volt az a fara? Hát ezt nem is értem. Jaj, ez volt a Nem, rossz nézni. És amúgy föltűnt, hogy nem is ultisztál, csak úgy lettél a Play of the Game. Igen. Azért dobok egyet. És a listán sem vagyok, hát bazd meg. Így tankozzon az ember, bazd meg. Ezt azért megoldhatnák. Ugye öltél, tehát... Megoldhatnák, bazd meg ezt. Hát tök mindegy, hát. Nem, már dolgozzál. Oh, 8 blaster kill, oké. 6000-es damage-t. Nem, megoldhatnák egyébként, hogy nem tudom, legyen support. De Tongnak is legyen hely, mert hát ez úgyse fog nagyon csinálni Úristen, sem. majdnem egy egész szín. Mert egy bravúrt úgyse fog olyat lenyomni mondjuk, mint egy Reaper, vagy nem tudom. Igen, mondom, vegyes